Ha van legyen valami geci, jó, hogy hoztam szákot. Ezt figyelj! Hol horgászik nyilván, hallod? A világ. Figyeld ott a bot! Hunahol? Menj innen, itt vannak a botjaim, gyerek! Meg lesz óvva. Mi a kárász? Hát egy potyka. Menj innen, tényleg belevisz a botjaimba, bazd meg. Mondjuk húzzon vissza. Majd amerre, ahol húz. Na kicsi, most induljál? Kezembe vagy már? Menj a botjaimtól, te! Gyerekek, a rekord volt! Most azt jelenti, hogy belesse, hallod? És Ja. akkor vége. Én. Nem voltam, már nem eszem. Ide csóvakba úgyse ér. Így van! Tényleg menj innen, bazd meg, itt Mit vagyok. akarsz az a lepkeháló? Hát ez jutott osztály részül. Nyáron volt ilyen, hogy így elvitték. Itt sávon nem lehet látni semmit, pont szempésít.